nézzétek, mert visszamegyek a csajokhoz, Judi. Várj már! Holly! Kövess be! Judit the Great! Vega mama banyana! Lekapcsolom ezt most, jó? Inkább lekapcsolom. Honnan indult ennek az egésznek az ötlete, hogy hogy álltatok össze? Nemrég azt olvastam egy régebbi interjúban veletek, hogy nem is ismertétek egymást, hanem valahogy az interneten akadtatok össze, ha jól tudom? Igen, hát az Instán akadtunk össze tulajdonképpen mindenhára. Ezt én szoktam. Mi azért nézzünk rá, hogy nem ugye. Szóval, hogy igen, szóval minden hármunknak van, volt is, meg van is privát, vagy hát hogy mondják, ez saját oldala, és akkor ott teljesen másfajta kontenteket töltünk fel, mint amilyen nem akarok beleszólni van, de a Juditnál is, meg nálam is így megjelentek ilyen viccesebb nálam sztorik, a Juditnál posztok, és akkor úgy ez nyáron volt ez az egész, hogy egymásra találtunk mindannyian, de itt még július-augusztus környékén, és igazából semmi extra nem volt. Kommentelgettünk egymás posztjaikhoz. Igen. Általában, ha így nők összeállnak pont az Instagramról, akkor mindig egy olyan dolog szokott a vége lenni, hogy ők akkor megcsinálják a Super Mami Klubot, vagy az Így Fogy Le pislogással étkezés mellett, meg bármi okosságosztós profilt nektek. Hogy jött, hogy pont a humorral szeretnétek inkább szórakoztatni az embereket, ahelyett, hogy mondjuk okoskodnátok anyuka dolgokról, házassági tippekről, vagy bármilyen óriási klisé puffogtatásról? De ez volt a közös nyelv, szerintem. Ez egy nagyon erős közös nyelv volt, és akkor amúgy maga az oldal az úgy jött, hogy az én kis hülye videóimat én ki akartam delegálni a saját oldalamról. És éreztem, hogy ők ebbe partnerek lesznek, hogy álljunk össze. Ugye ezt éreztem, hogy nem akarom egyedül csinálni, nyilván erősebbnek érzem magam, hogyha két ilyen csaj mellettem, csináljuk együtt. És akkor így lett a nem akarok beleszni, hogy elsírják magukat, nem szoktam kedves lenni. És így lett ez az oldal, és akkor így oda így kidelegáltuk ezt a részét a kis egyéniségünknek, jó, nyilván megmaradt a saját oldal, de hogy ott éljük ezt ki. És ez egy olyan nyelv, ami üt az embereknél is, tehát betalál. Ezzel lehet érzékenyíteni, ezzel nem sértünk meg senkit, mert ha most komolyan megmondanák a frankót, az ugyanazt csinálnánk, ugye, mint tehát ezt nem szerettük volna, de hogy ez úgy érezzük mind a hárman, hogy ez tök jól működik. Szerintem még soha az életben nem interjúztam olyan influencerekkel, akiknél nincsen termék megjelenítés még az oldalon. Biztos, hogy ezt is megkérdezték már tőletek, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy jönnek már ilyen megkeresések? Igen, hát nagyon sok ilyen megkeresésünk van, de nagyon érzékenyen fordulunk ehhez az egész témához, nem zárkózunk el az együttműködésektől, de nem találtuk meg még azt a partnert, vagy azt a módot, ahogyan ezt kusztusosan lehetne prezentálni, és a hitelesség az sokkal fontosabb nekünk, mint a pénz. A magyar közönségnél az szokott lenni az egyik legnagyobb ilyen, hát igazából akadály, hogy túl komolyan veszik a dolgokat, és azt hiszik a szatirikus vagy ironikus dolgokra, hogy ez tök komoly. Esetleg volt olyan üzenet, amivel megtaláltak titeket, hogy ezt itt tényleg komolyan csináljátok-e? Persze. Volt, nem is egy videónk után. Sokan nem értik, ezt inkább nem mondom, hogy sok magyar ember nem érti, mert itt nekem meg fognak dobálni. De sok magyar ember nem érti az iróniát és a szarkazmust. És hogy tudtátok szerintetek átfordítani, hogy megértsék, hogy ez teljesen poénból van, és igazából amikor előadjátok az anyóst, akkor ti nem a gonosz anyós vagytok, vagy a szuperféltő anyuka, hanem hogy ez pont egy paródia. Szerintem ez akkor sikerül az embereknek, amikor egy olyan videót mutatunk, vagy közlünk, vagy utána majd jön x idő múlva egy olyan snit, egy olyan sztori, amin ők is tudnak nevetni, és akkor kapcsolnak, hogy hát ez lehet, hogy vicces? Vagy ez tényleg vicces, a többi, és akkor ennyi, nem tudom elmondani. Igazából az a fura, amikor valakinek... Vágod? Vágod, tudj ülni! Ezt tettük ennyi, igen. Hogy igazából az a fura, aki egy ideig érti, és aztán egyszer csak nem. Ilyen is van? Igen, hogy így eddig tök jókat röhögtem, de hogy ez most nagyon nem. És nyilván van egy-két olyan videónk, nem azokra gondolok, hanem az ilyen az teljesen hagyományos egy-per-egy videóinkra, hogy akkor eddig mitől volt vicces, vagy hogy eddig se tudtad, hogy ez poén. Szóval, hogy akkor van egy ilyen logikai bukfenc, amit nem értünk, aki úgy nekifutásból, akinek úgy kapásból,
igazából nem tetszik, azt értem, mert hát az ízlés dolga, meg nyilván tényleg valóban a szarkazmus, egyébként szerintem sokkal többen értik, mint amire számítottunk, igen, abszolút, de azért sokan nem. Az így tök tiszta. Szóval azzal a részével nekem nincs bajom, hogyha valakinek etól nem tetszik. Nekem az a fura, ha 10 tetszik, és 3 nem, hogy akkor az... És most nem arra gondolok, hogy nem sikerült jól a videó, hanem hogy az egész gondolatmenet az... Tehát azt talál be, szerintem. Csak a valószínűleg ez az, ami benyomja a gombot, és ezt már nem kéne. Igen. Ez igen. Már bocs, eddig jó, de most már szerintem valami ilyesmi. Szerintem az elkerülhetetlen, hogy ilyen apró közügyekbe egy picit beleszurkál az ember. Egyik nap a Cyber Józsi is beszóláson én feltrengtem például. Mennyire féltek ettől, hogy túl sok lesz, vagy hogy az emberek megijednek attól, hogyha mondjuk közügyekbe, a mesekönyvbe, a család az családba, vagy akár a Cyber Józsiba egy picit jobban beleszálltok, hol van a határ? Hát ez ahol érezzük szerintem. Azt valljuk, hogy egyszerűen amit érzünk, tehát hogyha egyszerűen érzésből csináljuk, eddig is úgy csináltuk, tehát hogy itt nincs nagy agyalás mögötte, annyira egyértelmű volt, hogy ebbe beleállunk. Nem is volt kérdés. Tehát hogy ez ilyen egyértelmű, és amit egyértelműen érzünk mind a hárman, akkor az működik, reméljük. Nyilván nem akarunk elmenni full ebbe a vonalba, mert nem ez az oldalnak a célja, de hogyha nálunk is benyom valami egy gombot, akkor azt nem, arra nem tudunk nemet mondani. Ki kell jöjjön és ki. Úgy látom, hogy a karakterek is úgy alakultak ki, hogy neked gondolom az anyós karakter pickálja leginkább a csőrödet. És valahogy ezt érdem, és az a durva, hogy nem. Hogy akkor pont? Úgy, hogy nagyon érdekes, hogy rohadtul nem. Tehát az anyós az pont, hogy nem. Egyszerűen így, amúgy a drága követőink az oka, mert ők nyomták ezt, hogy csináljátok már egy anyósosat, csináljátok. És nagyon igen. Sokszor ez van, hogy amit ők szeretnének, akkor amit ők szeretnének, azt nyilván annyiszor mondják már, hogy így nem bírsz ellenállni neki, hogy jó, akkor csinálj, megpróbálom ilyen, és annyira bejött, és annyira jól ütött az egész, hogy így megszületett a vidéki anyós is, meg a budai anyós is, de mind a kettőt a követőink ötlete alapján, tehát nagyon vicces, úgyhogy nem, ez nem is gondoltam volna. Nem, és nem személyes, és a csajoknál is azért mondjátok, hogy nem, sokszor nem személyes a sztori, tehát... Nekem nagyon-nagyon kevés személyes igen. Van, tehát hogy nekem nem, én nem szoktam a gyerekneveléssel kapcsolatban jó tanácsokat kapni. Akkor vagy... viszont brutál színésznő vagy, mert én teljesen igen, elhittem, hogy valószínű, hogy körbe vagy véve, hogy halom olyan emberrel, aki állandóan ki akar oktatni. Nem, én nagyon-nagyon sok csoportban benne vagyok, Facebook csoportban, rajtam mindig rögnek a barátaim, mert hogy én mindenre tudok egy Facebook csoportot mondani, és hát ott vannak nyalánkságok, amíg még nem dobnak ki belőle. De szóval onnan, meg nyilván barátoktól, meg azért van egy csomó olyan, tehát a legnagyobb közhelyek, azok nyilván ilyen sok éves, hogy milyen egy anyós, hogy mi. Szóval azért ragadt rám ez meg az, attól függetlenül, hogy engem személyesen nem szoktak annyira, hál' Istennek, betámadni. Vannak olyan alapkarakterek, akik úgy a kezdetektől elkezdtek titeket inspirálni, ki számotokra a legidegesítőbb embertípus, amit tényleg személyes élményből hoztatok. Csopi lett. Az Insta csopis anyukák, akik... Az Júcinak nagyon, az kész! Vagy na, Facebook csopis anyukák, hogy vettem egy zoknit a Pep... Mikóba, mert hogy ugye nem reklámozok. Szóval... Peundembe. Szóval vettem egy... marketben. Egy zoknit, és most vegyetek, mert mennyire cuki, és még ezt is raboltam, és ezt is szereztem, és most ez van a gyerekem lábán is, fotózzátok le ti is a gyereketek lábát, hogy mi van rajta, mert annyira imádom a gyerekek lábát. Ez nem, ez a agyvérzés kapott. Meghoztad a kedvemet, hogy belépjek egy anyuka csoportba, csak így vízből. Nálatok lányok volt ilyen, amitől mindig is viszketést kaptatok, és most végre kiélhetitek egy picit videón? Hát nekem van ez az úgynevezett mosolygós gyilkos karakterem, aki így a, tényleg aki így a befértőzik a bőröd alá, és így onnan kezdi el így az egészet. Az nagyon gyilkos szerintem, mert az nehezebb észrevenni, mint hogyha valaki neked ront. Úgyhogy azt szeretem, az jó. Kedvencem. Meg igen, meg ezek a... Ez amúgy azt a Juci szokott nagyon sok ilyet csinálni, és ezt nagyon szeretem, a véletlenül túl tökéletes anyukát. Mármint nyilván a Zsorcika anyuká is az, csak ő ebből is inkább az a nagyon arcba mászós. A Juci meg az, aki szenved tőle, hogy annyira jó. Hát ő már most hogy lefogyott, már nagy rá az a gatya. Jó, mondjuk azt pont én csináltam egy olyan, de hogy ilyenekből a Jucinak is van ezer, hogy egyszer ébred a gyerek éjszaka, és az már nagyon rossz, meg minden megeszik, és mit főzöm, minden nem főzhet. Ezek olyanok, hogy így, hát
Nekem van is ilyen ismerősöm, és nagyon sokat inspirálódom belőle. És felismerte már magát? Nem tudom, mert leépítettem ezt a kapcsolatot. Pedig most milyen hát honnan lesz inspirációm? Hát egyébként szomorú. Kifogyok. Nem baj, akkor jönnek az anyukás csopik. Vigyázzatok. Olyan történt már, hogy észrevettétek magatokon, hogy pont olyan szavakat használtatok, amit ezek az általatok nem annyira kedvelt karakterek. Rátok ragad néha? Nem ragad, ez van. Hát ne viccelj, mi is ítélkezünk, tehát hogy ez, hát emberek vagyunk, tehát hogy sőt ebből is táplálkozunk, hogy mi is ítélkezünk, és hogy nyilván ezen akarunk változtatni, tehát ez egy olyan dolog, amin az ember dolgozik, tehát hogy mindenki ítélkezik nyilván. És akkor ezt így észreveszed magadban, és ugye az a titok, hogy hol csíped el azt az ítélkezést. És hogyha egy gondolat csiránál elcsíped, akkor azt gondoljuk, hogy az tök jó. És akkor azt át lehet fordítani. Úgyhogy ja, hát ezzel mindannyiunknak szerintem dolga van nekünk is. Azért, mert erről van egy csatornánk, az nem azt jelenti, hogy mi azt nem csináljuk. Hát. Pont ezt mondtam egyébként egyik nap a pasimnak, hogy nézegettem a posztjaidokat, és úgy leülnék ezzel a három csajat, halál részegen kígyóskodnék. Szerintem rengetegen vannak. Mondj egy dátumot. Jó, már így. Én például pont ráé. Ma nem érsz? Dehogy nem. És ugye azt láttam, hogy szerintem ezt te vega vagy, ha jól tudom. Vegán is. Judit is. És Orsi, te mit szólsz? Hát ilyen témában nem akartatok még videót csinálni, vagy a vegánok? Felháborítónak tartom. Úgy arra gondoltam, most egészen specifikusan, hogy a vegánokról is rengeteget viccelődnek az emberek interneten. Van, amikor pont a vegánok pusztítják szét kommentekben azokat, akik esznek húst, vagy egyáltalán állati termékeket. Szoktak ilyen összeütközések lenni köztetek ilyen témában? Dehogy is nem. Hát én elviekben én abszolút egyetértek a vegánság fogalmával. Tehát ez teljesen egy platformon vagyunk, annyi, hogy én még nem tartok itt fejben, de maximálisan egyetértünk. És egy darab ilyen videó volt, de lehet, hogy több, de egyről tudok, amit én csináltam, hogy az étteremben vagyok, és mellettem a Józsimmal, és mellettem ül a két vegán nő egy gyerekkel, akivel szintén vegán kaját etetnek, úristen, tehát van egy ilyen videó, amiben szétszincálom szegényeket. Kegyetlen fajta. Kegyetlen fajta ez a vegán, mert ez semmit nem eszik. Na, szóval ilyen van, és biztos lesz még. Hát, pont ma kaptam egy ilyen támadást a személyes oldalamon. Tök érdekes. Nem szoktak amúgy nem szoktam ilyesmit kapni, de ma volt egy ilyen. Az első keményebb. Igen. Ráadásul nagyon hátulról jött, nagyon trükkös. Videót neki, én azt mondom. De akkor ilyen még nem volt, hogy összeütköztetek, hogy nem már, fú, azért a vidéki anyós nem kéne, nekem vidéki anyósom van, és olyan cuki, soha nem volt. Nekem vidéki anyósom van, és borzasztóan cuki amúgy, de tényleg, tehát nem. Nekem pesti anyósom van, és borzasztó. Úristen. Szeretem. Amúgy az az alap, hogy azért mindent és mindennek az ellenkezőjét, tehát nem véletlenül van vidéki, meg budai anyós, tehát hogy egyik se jobb vagy rosszabb a másiknál, tehát itt nem az a lényeg, hogy ilyen, nem tudom, mi is még jobban, nem tudom, így stigmatizáljuk. Igen. Az egész jelenséget, hanem pont az, hogy hát ebből is lehet ilyen, meg abból is, tehát amiből csak lehet, ami nem egy olyan kiállás, amilyen videókat szintén szoktunk, hanem aminek több oldala van, abban megmutatjuk az összeset előbb-utóbb. Tehát a mosipelús versus, nem tudom, eldobhatós, ugyanúgy van, meg lesz mind a kettőről. Voltak olyan másik esetleg influencerek, bloggerek, akik inspiráltak titeket, vagy pont, hogy az ellenkezőjét értékel nálatok? Kik voltak ők? Hát mind a kettő van. Ugye van két alap inspiráció, a Sazabio és a Sikideg vagyok, akiket imádunk, mind a hárman, nagyon régóta. Ez nem titok, hogy ők abszolút inspiráltak minket. Fangirl üzemmód. Ahol Sikideg vagyok, van egy közös videó egyszer kifejezetten nagyot robbanna szerintem, úgyhogy én javasolnám őt egy hallod? Mindegy, rajtunk nem múlik. Tudod, találsz minket. Normálisok vagyunk, igen. És annyi a lényeg, hogy ők, akik a pozitív oldalról, a negatív oldalról pedig ezek a tökéletes Insta, akik inspiráltak minket. Cenzúra. No. Nem, a kisfiúknak mutatom, mert le akarnak nyilazni minket. Tényleg? Olyan, lehet, hogy már ők is felismertek egyébként. Biztos persze sosztak. A mami miatt a sírt! Futottatok már bele egyébként, ugye, hogy az utcán valaki odajött, és hogy jó, te vagy a tökéletes mami arról az instás oldalról, vagy te vagy az anyós. Volt ilyen? Hogy kezelitek most ezt a hírt, nem jött? Hát nem is tudom, hogy hírnévnek hívják el, de szerintem valami vagy. Te is Zsák Krumpli. Én így érzem magam a szitukban. Hát az első ilyen alkalom az IKEA parkolóban volt.
és... Júci ott lakik. Túl sokat játsz ezek szerint. Ott találnak meg. Úgy igaz. Igen. És... Közel lakik hozzá az a baj, mindig arra megy. Igen. Ahogy vissza sem viszi a kosarat, mert úgyis jön más. Majd kihozzák a parkolóban a hotdogot. Ilyen szokásosat, ha vegyem. Igen, kb. Nem kell a family kártya, hagyjál. Tudom már a kódját. De, akkor esetleg valaki szponzort szeret, szponzor ajánlatot szeretne a lányoknak, akkor IKEA. De hogy igen, engem az IKEA parkolóban. Az IKEA parkolóban találhatok rám. 0-tól 24-ig, 7-től péntekig. Nem, visszatérek. Szóval igen, ott találtak meg először. Ott vagyok fel. Ebből nem jövünk ki, ez eddig tartott, remélem elég anyag. Nem lesz vágás. Jó, de most már mondjuk ki, hogy azért röldünk ezen ennyire, mert volt egy olyan interjúnk, amiben így írták meg a Jucit, hogy őt IKEA parkolóban szokták megtalálni. Nem. És a Juci erre hagyott egy olyan hangüzetet, hogy tudjátok, hogy így szoktam így ülni a kosarak mellett, ott szoktak engem megtalálni. Nem bírjuk. Na, úgyhogy igen, volt egyszer egy ilyen, őt azóta így a parkolókban lehet megtalálni. Szóval kezdtek ismerkedni a bulvárral, akkor azt hiszem így a másik oldalról is óriási. Már agyalok a mostani címünkön. Szóval igen, én ott elvéreztem, mert jött oda kedvesen a hölgy, nő, hogy... Jaj, te vagy az egyik csaj, nem akarok beleszólni. Igen. Szia! Judit! Covid van. De hogy nem tudom, és akkor így mondta, hogy annyira jó meg. Köszi! És ott hát mellettem anyósom, én meg... Tényleg, és az anyósok és az otthoni Józsi, mit szóltak ehhez a szereplési vágyatokhoz? Ők még nem tervezik megmutatni magukat a közönségnek a háttérből? Nem, szerintem nem tudom nálatok mi a helyzet, de nagyon, nagyon cukik a férjeink, tehát nagyon meglepően támogatnak, nem azt, hogy meglepően támogatnak, de hogy ennyire, tehát, és mind a hármunk esetében ez abszolút elmondható, hogy teljesen, teljes vászélességgel ott állnak mögöttünk, ja, nagyon cukik. Nagyon szépen köszönöm, és 70 ezer követő, és a saját nevemben kérem, hogy soha ne hagyjátok abban, mert csodálatos. Köszönjük szépen. Köszönjük. Jó. Mi történik? Hát aki lemarad, az kimarad.